Sziasztok! Üdvözlet mindenkinek! CQM 6000-es rádióval folytatjuk. Az előző videóban címet is adtam ennek a pár résznek, két címet. Első szabály, bekapcsolás előtti teendők, és most az RF oldali panellel fogjuk folytatni. Itt tulajdonképpen mutatom nektek, 3 darab egységet kell eltávolítani, ezt a középsőt, amit 6 darab csavar fog, és ezt a hátsót. Tehát itt is látható, hogy 3 szekcióra oszlik a rádió, 1, 2 és 3. Érdemes rögtön a hátsó résszel a nagyfrekvenciás teljesítménytranzisztorokkal kezdeni. Érdemes átnézni, hogy nincs-e bármilyen megpörkölődött alkatrész. Ugye itt is látjuk, hogy van itt egy kis elektrolit kondenzátor, érdemes ezt is félrehajtani, és mivel ez a kondenzátor itt különösen ki van téve a nagy melegnek, ugye a teljesítménytranzisztorok miatt érdemes alánézni, de szerencsére úgy tűnik, hogy itt nincsen probléma. A tranzisztorok környékén is minden rendben van. Amire fokozottan ügyelni kell, ezek a pici tantál kondenzátorok, ugyanis a 80-es években gyártott tantál kondenzátorok, különösen a nyugatnémet típusok, hogyha hosszú ideig nem használják őket, akkor szeretnek átmenni zárlatba, kigyulladnak, elfüstölnek, szétdurrannak, és a többi, és a többi. Ezt a kondenzátort is már szemügyre vettem, jónak tűnik. Nem szabad elfelejteni, hogy ezek a kis sárgák kis csepptantál kondenzátorok, ugyanúgy ezek is, illetve ezek itt mind. Első nekifutásra szemrevételezéssel rendben vannak. A vasmagokon, itt a hangoló magokon, hát nem vasmag, de így szokták nevezni őket. Tehát ezeken a hangoló magokon egy úgynevezett, egy ilyen poros, piszkos réteg található, egyformán mindegyiken. Ez pedig azt jelenti, hogy 1000 éve nem piszkálták őket, és talán ez azt is jelentheti, hogy egy nem hozzáértő, nem jártas személy nem nyúlkált bele, és nem tekergette el. Ez pedig nagyon jó lenne, hogyha valóban így lenne. Érdemes ezt az átvezető tüskesort is megnézni. Ez ugye a másik oldalról jön át, ránézésre rendben tűnik. Ezt az IC-t is érdemes itt megnézni, az is rendben valónak tűnik, illetve a különböző potenciométereket is érdemes még szemügyre venni, de ezeket is megnéztem, és azt merem mondani, hogy így első nekifutásra azokkal sem lesz semmilyen probléma. Tulajdonképpen erre az oldalra is ráfér majd egy takarítás izopropil alkohollal, amit én igazából elsőnek ki fogok takarítani, az itt hátul az RF-PA vagy a végfok egység, tehát bármilyen réteg koszpor rakódott rá az elmúlt években, amit esetleg szabad szemmel nem lehet látni, mindenféleképpen ezt érdemes letakarítani, és utána száradni kell hagyni a rádiót. Ugye, mint az előző oldalnál, a vezér elektronikánál, itt is a rádiófrekvenciás oldalakon a különböző IC-ket végig kell nézni, hogy a lábaik közé nincs esetleg beszorulva bármilyen alkatrész, bármilyen kis fémforgács, akármi az évek során oda kerülhetett. Ezt is már átellenőriztem, és nekem nagyon úgy tűnt, hogy itt probléma nincsen. Még a rádiófrekvenciás oldal vizsgálatához én hozzátennék egy apróságot, amit az előzőekben elfelejtettem megemlíteni, hogy ha már itt a hátlapi csatlakozót nézi meg az ember, akkor mindenféleképpen azt kell megnézni, hogy a tüskék nincsenek-e elgörbülve, benyomódva, elhajolva, eltörve, bármilyen módon sérülve, de szerencsére ennek nyomait én nem találtam a készülékben. Úgyhogy ezennel én azt merem mondani, hogy a készülék az ránézésre, tehát kiemelem, hogy ránézésre működőképesnek tűnhet, és maximálisan feltételes módba teszek mindent, mert egy ennyi idős, ismeretlen előéletű készüléknél bármi lehet. Mivel a firmware tartalmazó chip a helyén van, a Personality Promot tartalmazó chip a helyén van,
Minden a tápellátáshoz szükséges alkatrész eredeti, érintetlen, sértetlen, a RAM-ot tároló gombelem szintén sértetlen, ezért én azt merem mondani, hogy a készülék az üzemképességet levizsgálatra úgymond készen áll, tehát megnézhetjük, hogy működik-e, és akkor legyen a következő videó témája most már egy első bekapcsolás, viszont azt sem szabad elkapkodni, elsietni, ennek is megvannak a maga szabályai, ezt is el fogom nektek majd mondani. CQM 6000 rádióról akkor most ennyit. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, nézzétek meg a többit is a csatornán, iratkozzatok fel, és mindenkinek további szép napot kívánok. Sziasztok!